A magyar kormány puccsot hajt végre a saját népe ellen. 10 évre titkosított, hosszú távra szóló szerződést köt Oroszországgal, a 21. századot és a magyar nép, a teljes kárpát-medencei magyar nép életét döntően meghatározó kérdésben, az energia kérdésében. A médiokrácia korában élünk, amikor a valóságnál ezerszer fontosabb a valóság látszata. Olyan ez, mint egy rémálom. Nem lehet az oroszokkal olyan megállapodást kötni, olyan szerződést aláírni, amelyek 10 évre titkosítanak. Hogy mi nem tudhassuk meg, hogy pontosan honnan, kik, hogyan befolyásolják az életünket, és pontosan milyen gazdasági számítások alapján várhatjuk Magyarország fölemelkedését, vagy éppen meggyengülését. Ez a mi életünk. Ez nem a kormány biznisze. Ez a mi életünk, kedves barátaim. A magyar MVM és az orosz Gazprom képviselői aláírták az új hosszú távú gázszállítási szerződést, amely alapján a Gazprom 10 plusz 5 évig évente 4,5 milliárd köbméter földgáz szállít Magyarországra. Az árat meghatározó képlet üzleti titoknak minősül. Nem lehet az oroszokkal olyan megállapodást kötni, olyan szerződést aláírni, amelyek 10 évre titkosítanak. Ma szerettük volna megkérdezni a miniszterelnököt, hogyan értékeli, hogy a fideszes többség tegnap 3-szor ilyen hosszú időre, 30 évre titkosította a paksi beruházásról kötött szerződés lényeges pontjait. Miniszterelnök 2008-ban azt mondta, hogy kulcs, hogyha titkosít. Orbán Viktor nem válaszolt. Nem lehet az oroszokkal olyan megállapodást kötni, olyan szerződést aláírni, amelyek 10 évre titkosítanak.